Sziasztok, én Cséricsi vagyok, és máma Minecraftozni fogunk. És kezdünk egy kis videót, aminek az lesz a neve, hogy Cséricsi videó. Na szóval, igen, könnyű minden, oké? Kezdőértékek. Oké. Ó, hogy meg tudom állítani, hogy hol kezdjek. Ó, hát ez így tiszta menő. Dzsungel templomot még nem is láttam. Mount Ridge. Ilyeneket nem is láttam. De majd erről is csinálok egy videót. Most kezdünk egy videót. Ja, egy videót, a bűnvilágot. Megkezdjük. Azt mondja, nem lássuk, hova dob le. Itt ne egy szigetre. Mert már volt olyan, hogy a utcán, majdnem az utcán közepére egy blokkra teleportált a tengerbe. Ó, sivatagos, csak kéne fa. Úgyhogy ez itt a lurkóság, hogy itt nincsen fa. Ennek erre bombot. Elfújkosbotunk. Ó, egy kis erdő. Csak a bőven lesz fa. Tegyünk fát. Na most akkor azért szedtem földet, mert amink a sivatagban. És kell a föld. Mivel azon tudok fát termeszteni, vagy búzát, krumplit, vagy egyéb másokat. De a szerencsénkben találok egy sivatagi falut. Na oké, menjünk. 12 főt szerintem elég lesz. Ha nem 6 fa, ha kell, akkor még lerakok. Menjünk aztán. Lehet, hogy nem is sivatag, ez a sivatag. Lehet, hogy csak egy ilyen kis ilyen oda teremtődés. De hogy innen lenézek arra fele, hát igazinak tűnik. Ó, hát ez igazi. Arra is sivatag, arra is sivatag. Ó, én csak megyek előre, ezt járom a sivatagot. Ó, egy kis hegység. Benézünk oda. De sivatagban nem tudom, hogy mennyire megy az ércéjárás, de háskok azok vannak. Ó, van itt szénünk. Van szenem. Van szemem.
Hát az is valahogy kiszúrtam. Vele a szemmel. Fölnek egy hegyre, aztán tájolódjunk. Jó, fölmentem a hegyre. Oké, akkor még egyszer fölmegyünk a hegyre, és tájolódunk. Jó. Mit látok? Semmit. Oké, menjünk erre. Au. Nincs kajám. Bajok lesznek. Sivatagba mászkálok, és nincs kajám. Sajnos van életem is. Ó, Nyuszi! Nyuszi ül a fűben, szépen santikál. Nem fut. Nekem meg kell ezt, nekem kell ezt, nekem kell ezt, nekem kell ezt. Megöltem. Siker! Van húsom. Kiskut. Hő, kóláva. Még több nyuszi. Csak szépen óvatosan. Adott még bört is. Nyulláb. Milyen a nyulláb? Adott egy nyullábot. Hát azzal én mire megyek? Gyere ide. Gyere ide, te kis lúkó. Na. Hoppá. Nem tudok futni. Becsappanok ide a tóba. Nem. És én nem tudok jutni. Ó, de. És nem tudok futni. Hát nem találtunk semmit. Sivatagot azt kijártuk. Hát most sajnos nincsen kajám. És mit tegyek? Ó, viszont a sivatag az jó. Ez nagyon jó. Főleg, hogy éjszaka majd gyulózhatok el, úgyhogy rengeteg kaja kell. Jó? Bár én jobban örülnék pár barlangnak, mert azzal jobb lenne. Nem találok semmit. És nincs kajám. Mármint van kajám, csak hát mit csináljuk vele?
Hagyok, nem hagyok nyomot. És megeszem a húsot. Ölök, nem hagyok nyomot. És megeszem a húsot. Ha ölök, nem hagyok nyomot. Hanem megeszem a húsot. És szerintem az jobban az, és megeszem a húsot. Hát még kéne egy arany. Találok. Találtam. Mekkora már az Isten vagyok. De nagy már az Isten vagyok, és mehetek vissza a sivatagba ekkor. Hát ezt nem tudom, random kidobott, oké. Hát most random kidobott. Jó. Akkor szerintem most kidobott. Következő részben folytatjuk. Most megnézzük, hogy most ezeket mit jelentettek. Jó. Nézzük, csinálunk egy új világot. Saját világok. Jutott. Túlélés. Mondjuk. Ó, de sok van. Én Jungle templomot akarom. Mert ezt nem is láttam még. Tényleg nem láttam. Egy csomó minden nem láttam. Jungle templomot nem. Dzsungel templomot nem. De most ha így van, akkor oda dobnom. Hát vagyok egy fán. Fa. Au. Oké. Szedek egy kis dinnyét. Szedek inkább sok dinnyét. Nem tudom, hogy itt hogy termesztik a dinnyét, de rengeteg dinnyét termesztenek azon. Hát most le kell zárnom a videót sajnos, mert el kell mennem megint. El kell mennem. Úgyhogy én Cséricsi voltam. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok! Facebookom a leírásba. Sziasztok!